Elmondtak közben, hogy ezeket a kutyákat mindig bizalommal építjük föl, tehát igen kevés kényszert alkalmazunk, azért láthatjátok nálunk a gazdákat, a bizalomfalatokat, de mindig örömmel dolgozik. Gyere vissza! Igazából ezért dolgoznak, hogy játszunk velük. Ide! Lehet rajta dolgolni. Lovag volt rajta be. Szintjéhez hozzásegítjük. Állatvilágra lefordítva, tehát mondjuk gondoljatok egy oroszlánra. Oroszlán vagyunk, ahogy tanulta a kis oroszlán, fogjuk. Először megtanuljuk. Így a kisegér, képzeljétek el. Utána megfogja vele a kis kockot, és egyre nagyobb állatot. Ő mondjuk egy nyuszika, ő már mondjuk egy kis antilop, ő pedig már egy nagy bihar. Kis elefánt. És ugyanez van a kutyáknál, hogy zsákmányszerző ösztönét képezzük. Tehát, hogy a kis kutyáktól, hogy hogyan jutunk el a nagy kutyáig, amikor már a nagy partkon. Jó, ebből szakít. A bar. Béla? Itt jó? Hogy képzeljétek ez a zsákmány? Látjátok a kutyust? El akarja kapni. Az a legjobb, hogyha mély, nyugodt fogása van neki, látjátok, hogy hátul fogja meg. Ez is, ez azért jó, a kisoroszlán akkor fog enni, ha mélyen és nyugodtan fogja az áldozatát.
Mert ha nem úgy fogja, akkor az elmenekülhet. És akkor ad magnevedet. Ó, ügyes, jó. Szépen nyugodtan fogja, látját? Ügyes, jó, nagyon okos. Ennek is az a célja, hogy kaptam a zsákmányt, azért dolgozott, hogy elvigye egy kis rejtekhelyre, ahol szépen meg tudja elni. Gyere, Klau! Most jön egy korosabb kutya, úgy tudod, hogy összekütjük. Ez a szokott! Nagyon ügyes. Jó, oda ugyanúgy, mint a zsákmány. Kis nyuszika oda ver, ide ügyes, és hátrafele dolgozik a kutya. Persze, így, nagyon ügyes. De ha nem dolgozik hátra a kutya, nem akarja húzni hátra a kis zsákmányát, akkor az is el fog szaladni. Jó? Gyere, Bandi! Gyere, így! Ő már meg is fogta! Ő már ügyesen! Nagyobb nyúl mondjuk. Ez a védőruházat, pedig azért van rajtam, hogy megharap tőle. Ezek a sportkutyák, arra vannak dolgozva, hogy ember harap. És szintig együtt vannak. Szintig dolgoztak, és utána válik kettő, tehát a sportkutyázás, amit mit csinálunk, és a szolgálati kutyák, mint a rendőrkutyák, amikor már szívük is megfoghatnak. A mi kutyáink csak zsákmányra, tehát ezek a védőkarra, a hurkára haraphatják meg, tehát ember nem haraphatnak. Ez már egy komolyabb, ez egy kar, amiben nincsen be.